Sziasztok! Ez itt a két férfi, meg még egy férfi, és most egy elég speciális epizódot hoztunk el nektek ebben a videó keretén belül. Méghozzá, amit láthatjátok, a két férfi, meg még egy férfi game show-t hoztuk el. Már volt egy legyen is milliómos, hát most is megméretjük a férfiak tudását, mit tudnak. Úgyhogy ez egy nem rendhagyó, itt össze-vissza lesznek kérdések, izgalmas lesz, úgyhogy üdvözlöm a férfiakat. Ismét úgy látom, hogy önöket kívánok. Arra szeretném kérni önöket, hogy mutatkozzanak be. Jó. Egy kis jellemzés magukról, hogy már nem ismerem magukat. Ez nem. Én vagyok a három férfi tag közül az egyik. Legalább az egyik férfi. Amúgy. Ezt nem gondoltam volna. Hát ezt ki gondolta volna. Jelen esetben a legalacsonyabb férfi tag. Hogy hívják? Eriknek hívnak. Erik. Jó van, oké. Hát, hogy ne zavarnál? És az öreg egy pár jellemzőt. jó napot kívánok, én a másik férfi. Jó van, na akkor szerintem kezdhetjük is. Na hát a nézőknek meg maguknak is mondanám, hogy ez a játék 5 körből fog állni, 5 forduló van, és minden forduló kicsit más. Tehát az első forduló, majd mindjárt nézzük, az igazából össze kell kötni 3 képet, 3 képnek egy ilyen alternatív jelentése, és az milyen szó kapcsol össze. A következő forduló, az pedig emoji alapján kell megmondani, hogy az mit ábrázol. Szóval a második kör az emoji alapon kell megmondani, milyen étterem, bármi igazából, mit ábrázol, és a harmadik kör az pedig egy zenekör lesz. 3 másodpercig játszok egy zenét, és meg kell mondani a zene címét. A következő kör... A TV2-es Zságomacska. Igen. Az van abban? Igen? Hát, vagy a The Floor-ban volt, azt hiszem. Igen, a Floor volt. A következő kör, a negyedik kör, az pedig lesz egy dalszöveg részlet, és a következő sort kell megmondani. Az azt követő sort, hogy hogyan folytatódik. Hát ugye az első forduló, amit mondtam, az egy mi köti össze őket. Elsőnek használom egy példát, hogy nagyjából mire számítsanak. Egy évig lehet tippelni, így adok gondolkozási időt, és valami összeköti őket. Egy kérdésem lehet. Igen. A második képen mit láthatunk? Ezt neked kell megfejezni. Most nem tudom eldönteni, ez most vagy egy tár cornflakes, vagy chips. Egyébként Kukorica. cornflakes. Csak a magyar neve. Ja. Bűzli. Mindegy, ez egyelőre akar ez legyen egy ilyen izé. Ez micsoda? Ez egy hajó. Ez egy konkrét hajó. Ez egy cirkáló. Ez micsoda? Fehely. És ez mi? Manuális váltó. Váltó. Fehely, váltó, cirkáló. Valami összeköti őket. Ez egy nehezebb amúgy, de szerintem maguk nem tudják. Ezt kérem szépen. Box súlycsoportok. Váltósúly, cirkálósúly, fehelysúly. Na, csak mutatom, hogy ilyenre lehet. Nem baj, legalább... Jó, legalább egy bemelegítőt És senki nem- Ez direkt senki ez nem bemelegítőnek. Ez... Akkor se ugyanúgy segítek és rávezetem. Jó, hát ez nehéz lesz, mert én ezt semmit sem tudom. Na a következő kör, figyeljenek. Meg nem is értek el. Na akkor ez az első élet? Igen, ez csak példa volt, ez azért sem. sem. Ez most tényleg igazi. Na mi köti ezeket össze? Tehát... Majd hogyha segítség kell, szóljanak. Látunk, vagy a krokodil, aki, nem az aligátor a kisebb, akkor ezek az aligátorok. Látunk ez egy púmusz, egy puma. Meg látjuk Romániát. Hát... Meg de nem Románia a lényeg valószínűleg, hanem a határ. A határ, hogy Magyarországon átmegy az út. Kérdés. Ez megvan ugye? Akkor ez mi? Puma. Az egy puma. Ez egy puma. De akkor a másik az nem aligátor. Krokodil. Igen. De nem a krokodil, ahogy hívják? Nem, az Hát nekem van egy tippem, Na mi? de várjál, a harmadikat még nem tudom, az a baj. Miért nyugodtan bele mondani. Jó, hát nekem az első benyomásom az a márkákra. Hasonló. A krokodil az a Lacoste, Hasonló. igen. Annyit közeli. Logók. Cipők? Logók. Nem cipők? De. Ott a pont. És Eriknél a akkor- pont cipők. Na az meg nem mi volt ahogy a romániás, az Tisza? Tisza. Tisza. Az a Ah, nekem jutott eszembe róla egy kijelölt útvonal. Nem, az konkrétan a Tisza folyása. Ugye ez meg Crocs lenne. Ja. Crocs, Puma, Tisza. És Ó, akkor hát látod, akkor hogy Erik. Na Erik meg ott van egy pont. Na következő. A Kárpát-medence. Nagy Magyarország, Kovács, meg Szabó. Takács. Hát
Szerintem ezek vezetéknevek. Erik hamarabb. Nem, de Adrián mondta, nem, Erik maga tényleg hamarabb. Tényleg? Igen. Hát igazából annyi, hogy magyar családnevek, de vezetek. Anyád! Ezt már szeretem! Mi köti össze őket? Tehát az első képen Kálmán dugulás elhárítót láthatjuk. Második képen de egymás ellen ne együtt beszéljük, meg egymás ellen. Hát én... meg a második, meg két híres sportolót láthatunk, Juhász Patrikot, meg Kati Én azt mondom, hogy szerepek. Híres emberek. Nem. Mi foglalkozások? Nem. Kiket láthatunk? Nyíregyháza. Kálmán. Köröskény István, Kati Béla, K-betűs vezetéknevű ember. Nem. Az is. Pedig amúgy az is. Jó, de nem, mert azt kell kitalálni, amit én össze. Tehát akkor ő, hogy hívják? Kálmán dugulás elhárító. Az első. Kálmán. István. Béla. Magyar nevek. Régi magyar keresztnevek. Várjál már. A legnépszerűbb magyar nevek. Így van, Árpád-házi királyok. Nagyon szép. Anyád. Könnyű Ilyen kakálnál ott van. Na most már én zavarba jöttem. Ez nagyon jó, ez nagyon jó. De maga is jó mutatja. Na jó, de viszont most lecsapok erre, én ennek tudom a megoldását, ezek kábítószerek. Nagyon jó, igen, tudatmódosítószerek. A fő, a kokó és a gomba. Köszönjük szépen. Ugye ezt nem? egyébként nem tudtam volna most Nem? gyorsan kitalálni. Nem? Nem ezt. Adrián nagyon gyorsan. Adrián ezt lecsapta az. Hát az az igazság, hogy ez az utolsó volt ebből a körből. Akkor mennyi az állás? Az állás az 3-1 Eriknek. Na jó, akkor most bele kell húznom, mert... Itt ki kell találni az emojit. Az első kört azt Erik nyert, egyébként gratulálni. Annyit tudok segíteni, hogy az első az egy étterem lánc lesz. Úgyhogy amint megmutatom, a gyorsabb fog kapni a pontot, a megoldásért nyilván. Készen állnak? Kész. Subway. Igen, ott a pont. A következő az egy PC-s játék, online játék lesz igazából. Az a Subway. Ez a Subway. Ja, nem nyomtam tovább, akkor figyeljenek. Minecraft. Az a gyorsaság. Na hát következő az pedig megint egy étterem lánc lesz igazából. McDonald's. Burger King. Burger King. Eddig Erik az nagyon megy amúgy. Az öreg eljött ilyen atommásnaposan amúgy. Itt Erik fog nyerni, tehát itt már... Nem biztos. Nem. Most, de én örülök neki, hogy végre egy kiélezett harcot láthatunk, hogy most nekem kevesebb esély. Na, de tényleg gondolkozzanak. A következő az egy animációs mesefilm. Lenyomod, akkor most jön ugye a megoldás. Ja, mehet? Fel! Nagyon szép. Szép volt, ez szép volt. Anyád, ez nagyon gyors volt amúgy. Azt látta az öreg? Ez hogy hívja? Sírt rajta az öreg? Nem. Következő az hát egy film. Nem mondom, milyen mozifilm. Nem tudom, film. Na. Körülbelül kalózunk. Hát ez nem tudom, az Adrián volt amúgy. De ez nagyon egyszerre volt egyébként. És Adrián kezd feljönni. Igen, jön fel, mint a talajvíz. Na hát a következő az pedig megint egy étteremlánc lesz. Ez is aki hamarabb. Aki hamarabb, ezért azt kapja. Ugye Karib-tenger kalózai. Pizza Hut. Pizza King. Van meg tele Pizza Az öreg pedig Majkával a Pizza King. Igen, tényleg Pizza King. Az öregnek van egy kép, hogy be fogjuk most illeszteni, hogy a Pizza King-gel milyen kollaborációt van az öregnek. Na, hát ezért nem fogják még dicsérni. az emojis kör az ennyi volt, és a következő az pedig a muzsika kitalálós lesz, itt azért több pontot lehet majd összeszedni. Hoppá! Lesz, mint láthatjátok, 20 darab szám, és úgy lesz az első 5, az egy magyar számok, igazából nem jelent, vagy nem az, hogy mikori, nem számít, hanem ez magyar szám, az a lényeg. A következő menet az pedig a 2010-es évek, tehát ilyen 2016-2017-ig, 2010-től, és az utolsó az pedig igazából ma inkább ilyen friss számok, ilyen modernebb nyilván. És az lehet magyar is, külföldi is, stb. Itt amúgy jó sok pontszerzés. Igen, itt nagyon sok pontot lehet szerezni. Úgyhogy amit nem mondtam, hogy 3 másodpercig játszok egy számot, de nem muszáj végighallgatni, hogyha hamarabb veszed őt, akkor bekiabálsz és mondod. És nagyon szigorú leszek a címmel, tehát konkrétan a címet, előadót nem kérek,
Ja, előadom? Nem kell, de a címét. Lehet mondani, hogyha könnyebb, de a címre vagyok kíváncsi. Aha, itt amúgy ezt a kört azért várom nagyon, mert mi Erikkel nagyon... Így van, így van. Egyébként komoly lesz. Sok zene van az epikus muzsikák lejátszási listáról, ami a férfiak lejátszási listára közös. Na, mindegy, ott a közelebbit, vagy majd ahogy esik. Na, kezdhetjük? Kezdhetjük. Tehát akkor 3 másodperc, Jó. és igazából jó. Akkor indítom is. Most gyere velem! De azt mondja, hogy nekem így jó. Igen, ott a font. És nem az előadót kérdezte. Igen, nem az előadót kérdezte, igen. Az öreg ezt be fog találni most engem, az öreg azt érzem, hogy... Nem. Na, akkor következő szám. 3 másodperc. Bereszki Zoltán kerek egész. Köszönjük szépen. Igen. Adrián egyébként átvette a vezetést. Reflexből mondom az előadót. Jó van, de először szerintem próbálják azt, hogy a címet mondják először. Hát jó. Mert akkor a másik ellen. Jó, akkor nem fogok előadót. Nem, de mondjuk, de hogy asszociálni, nem tud asszociálni. Mert? Special. Más volt. SP, nem? Nem, ez nem az. Ez melyik ez? De Ki ez a lány? Ki ez a lány? De nem az a... Úristen! Nem, ez nem az. Nem A tudtam Special az volna? album SP-nek. Az igazság, hogy eddig ezt a fordulót már az Adrián vitte ezt a zenefordulót. De Eriknek is meg kell. Na, a következő zene, 3 másodperc, aki hamarabb. Bent a neved. Így van. Na Erik is azért szépít. Egy pontot azért behúzott most az öreg. Na és akkor az utolsó zene a magyar fordulóban. És mégis forog a föld. Nem. Magna cum laude, mondja f***ba a vége. Nem. Csaludtunk egyszer végén, ezért ne felejtsd el. Ez nem az a szám. Vidéki sanzon. Nem az a szám. Nem a vidéki sanzon? Nem, ez Gáspár a cég. Igen, nem segítek Gáspár. Nem az? Nem, ez nem úgy kezdődik, ma az Nem, megvan. Játszok többet? De nem, mert tudom a zenét, a címét Ja, nem bocsánat. tudom. Sosem vagy egyedül. Így van, sosem vagy egyedül Gáspár a Laci. vidéki sanzon. Tehát ez volt a magyar forduló, és ezt Adrián 4-1-re elvitte Eriktől. Hát És most jön a 2010-es évek, első szám. Mehet? Mehet. Így van. Azt az jó van, Dr. Spinner. Nem. Mi? Nem. Hú, De... ez a... Lehet kérni szavát. Nem Tovább Azt tudom a játszok. számot, a címét nem tudom. Nem, az előadó ugyanaz a Dr. Spinnernek, az meg. Elmondjam az előadót? Az előadó... Az előadó az mindegy, ez nem az lesz. Csak hogyha segít. Eszendő. Az volt, Sweet, az ezt volt. eszendő. Ezt Adrián viszi. Na. Ez jó, hogy így beugrik, de mégse tudod, hogy... Jó. Mehet a következő? Lehet. Nem vagy rá. Hogy hívják ki? A refrénje, hogy hívják a Things That Can Change, That Can Change. Igen, de van francia címe van neki egyébként. Hát Nem nehéz. francia cím van. De nem angol címe van neki. De angol cím van. Mi a címe? Ezt nem fogom tudni. Ezt nem fogjuk tudni ennek a címét. Akkor annyit segítek, hogy elmondom az utolsó részét a címnek, és aki hamarabb. Valamilyen szimfóni. Olvas az. Hát én csak a Battle Symphony-t ismerem a Linkin Park. Igen. Hát sajnálom, Nem, Valamilyen Sweet Symphony. ennek nem fogok. Nem, ez De nem. a Bitter zene Sweet megvan. Symphony. Nem? Milyen szint? Bittersweet. Így rémlik? Megvan, nem tudtam, az a baj, ennek a szövegét is vágom. Akkor ez nulla. Ez most nem kapott senki pontot. Na, akkor következő szám. Mert Mert.
Hangover. Nem. Dynamite. Tayo Cruz. Adrián zenékben az nagyon kemény. Na, következő zene. Egyébként egyben az utolsó a 2010-es fordulóban. Na. András... Igen. Nem tudom. Játsszak még többet a zenét? Nem. Megvan a szám. Én is nem a címét nem teszem be. Csak hogyha játszom, nem fog eszembe. Nem, az egész számnak a szövege a fejemben van. Ja. Nem, megvan a szám nekem is, de... De a címe nincsen meg. Ez... Nem a Tonight. De a Tonight. Tonight volt? Úgyhogy Eriknek ott a pont. Na, akkor Erik, Calcium Sound az Andrásban. Én neki szurkoltam a Star Wars-ba egyébként, csak szegény nem... A fenébe. De Eurovízió jó szerepelt. Igen, ott jó. Az egyik legjobb magyar eredmény 2014-ben. Hát annyit tudok mondani, hogy 4 ponttal Adrián vezet, 17 az állás. Hoppá. Úgyhogy Eriknek bele kell húznia, de úgy hiszem, hogy ebben a modern érában lehet, hogy jobb lesz, de majd kiderül. Most következik a modern éra? Most 10 zene jön a modern érában. Mehet? Na akkor kezdődjön a modern éra? Most a modern éra. Jó. Ez lehet bármilyen magyar, angol, blablabla. Jó. Húha! Játszak még? Játszom. Én ezt a számot szerintem nem ismerem. Lehet, hogy én sem. De? Fogálnyidról ez a kedves talán, hogy Tudod? nem gondolkozok. Jó ég, altatnak még fűteni füstölte a házat, Nem még fogom tudni ezt. Annak nem fogom tudni. Hú! Nem, ez nem lesz meg. Nem, nagyon kevés számot ismerek Fogányi-tól. Így címbe pontosan. Várjál. Hát nem az lesz, de én bemondom a gengetek ellen. Nem az. Hát akkor ez most egy DNF run, de ez volt az úgy hiszem. Hát ezt Most senki nem akar. De annyi van még belőle, hogy amit mond az adék. Na, akkor következő szám mehet. a mámort, meg a kolgétosat. Mehet a következő? Már. Jó, akkor indul a következő szám. Húha! Ez egy komoly menet. Hát itt a 2010-es években. Hát itt Várjon, annyit segítek, hogy még egy kicsit tovább játszom. Jó. Ismerem a számot, a címét, nem tudom. Én dúdolják a számot, nincs meg. De megvan, meg The Neighborhood, és egy ilyen TikTok. Ez TikTok szám. Húha, de ez nekem meg is van a Spotify-ban. Dúdolják. Sweeter Weather? Dúdolják. Húha! Aj, de ismerem ezt a számot is, de nem tudom a Hát, nem fogom. Tudom, megvan a szám, sajnálom. Deep in the dust. Na, mi I a wanna szám? be your Ford Cortina. Na, mi a szám? I wanna be yours. Nem. I wanna be I wanna be yours. yours. Hoppá! Oh. Úgyhogy Erik szépít. Na. Úgyhogy ne haragudjon, de ugyanannyi esélye volt. Hogyne, nem jutott volna szó. Na, következő szám. Azt szerintem ennek lehet, hogy gyorsnak kell lennie, de... Na, majd meglátjuk azért. Rampapapam. Nem. Nem? VG. Azt hittem, az idesi Fly Flow. Hát akkor egy kicsit tovább szeretnék még. Tovább? Mehet Erik? Mehetnék tovább. Az Ariától. Melyik? Hát az öreg lesz szerintem, hogyha az Aria. De nem a Rampapapa? Nem. Akkor másik, mi ennek a címe? Na igen. Most a itt másik. Nekem VG papát jutott eszembe, Nem, hogy nem, hívják nem. a... Nyújtom a Az előbb dzsongát, mint a tudom. kandzsapa. Nem. Kicsit játszak hát. Jamaika? Nem. Azt hittem. Kezedbe a sorsod, így hosszabb én aztán
Ez nem a... Pakisztáni popó. Nem, ez nem a, hogy hívják volt, amit a... Valami Amerika? Nem. De a tájon keletkezett ez. Ez a egyszer majd túllépsz az álmokon, Így az a van. zene. Igen. De- Egyszer túlépünk majd talán az Igen, államokon. de nem tudom a címét. Nem tudjuk. Nem, az angolul a címét, és aki kezdődik, Nem kellett. ez volt a béke. Úgyhogy ez egy DNF front. Hoppá, Béke. ezt nem tudtam volna. Ezt én pláne nem tudtam volna még. A zene Na. meg volt ismét, de... Ez most úgy gondolom, hogy a következő zene az tényleg egyszerű lesz. Mert? Nem el. Save Your Tears. Igen. Igen. Az Adrián kapja ezt a pontot. Na hát, The Weeknd. A hétvégétől. Következő szám. Szerintem itt gyorsnak kell lenni. Úgyhogy figyeljenek. Úristen, ki ez a lány? Azt te ilyen gyorsan vagy? Alma. Már tapsolásból itt, ugye az öreg? Na, Csak nem hallgatta ezt a zenét. a következő szám az a műsorvezető, hogyha megkérdezik, hogy melyik a kedvenc számom, én ezt mondanám. Ja. Úgyhogy nem ezt mondanám, ezt mondom. Tehát az nem Úgyhogy lesz ez nem csak azért múlik, hogy kitalálja ki az izéből, hanem ki mennyire ismeri a műsorvezető. Igazából indul is. It's over? Nem az már régebben volt a kedvenc számom, de It's over. Ja nem, ez szerintem 6 éve a kedvenc. Egy kicsit tovább szeretnénk játszani belőle. Nem ismerem. Tudni fogják, hogyha kimondom. Benne van egyébként a szövegében is. Hát így nem ugrik be, de Erik, nekem Nem mondom. mondom, de nekem se hiszem, hogy lesz. Akkor ez hány pont, kedves kép? 0? 0. No? Natural delight, everybody's. Itt jön a szám címe. Na? Dancing in the moonlight. És ez ki az előadó? Top Loader. Életemben. Nem. Hát az igazság, hogy most én csalódtam férfiakba. Mondom ezt, amikor a csávot tájrodott még szállítani a kocsiba, hol van. Szerette azt a Little Bit of Love-ot. Köszönjük. Nem, ez már... Ez ilyen Rolling down the 2019. day. De ezt én nem tudom honnan szedtem, mert a Viva TV-nél még nem mentek. Na, következő zene. És hanyadik Szerintem ez egyébként? egy gyors lesz, Ez egy hanyadik? személytől miatt. De ez hanyadik zene? Ez volt a 16. most jön a 17. Aha. Ez egy elég céges mert volt az is. Hát ez elég. Az igen, ez... Na. Na, de most hát ha Erik, most érzem, hogy most jó lesz. Ez nem Erik fogja. Manuel-től a zombi. Csak azért, mert a jászárok-szállási karad alatt ez a zene lett bevágva, direkt azért, hogy egy kicsit a modern rajongóknak kedveznek. Na, a következő zene. Ez lehet, hogy már Eriknek fog kedvezni, de majd meglátjuk. Igazából így nagyon gyorsnak kell lenni. Beton Hofi, Bakira. Igen. Adrián, Adrián mondta. gyorsabban. Adrián az viszi a zenemenetet. Nem, mert nem, a modernnek nem. Na, ez annyiban segítek a következőnél, hogy ez Patyásznak egyik kedvenc zenéje volt egy időben. Na, akkor ezt sem fogjuk ismerni, De szerintem. nem, de... Ez valami Na. It's over. Lehet? Na, lehet. De mindegyik rádiózene amúgy. Rather Be. Igen. Így van, Rather Be. De miért először eszembe, hogy hívják a banda? Előmondom azt, hogy Clean Bandit, de... Na, a következő zenénél majd nagyon specifikus leszek. Konkrétan a szám címét kérem. Tehát konkrétan ami a szám cím. Hát eddig. Eddig is. De nem, majd meglátják. De konkrét, ahogy le van írva a cím, ahogy kérem. Mehet? Próbáljuk meg. És ez a Road 66 Aha, haver, ez ez a a Road Road 56. 66. Nem, Road 66. nem. 56. Ez a 66-os út.
nem, amúgy nem ez a pontos szín. 66-os út. A 66-os. Hát én azt mondtam. Nem, ez ez a a 66-os. Nem, De hát ez egy szófordulat. Hát sajnálom, én Hát úgy én ezt értettem. úgy értettem, hogy ez a Hát az Erik kapja ezt a című szám. pontot, ő mondta ki a 66-os út, a Hát szám ez egy címét. mondat, hát ez a szavamnak a járás. Nem baj, Adrián, majd el lehet még kapni. Na. Amúgy az elegem, hogy 12 ponttal előtt. Hát akkor hogy mondjam, hogy ez a Manuel-től a zombi? Akkor Na az- itt az volt, is- ez volt a címe. Erik ezt kimondta, a 66-os út. Igen, és én is ezt mondtam, hogy ez a Nem, mert 66-os ez út. a 66-os Hát út. de ezért így Erik, vezettem fel én a vagyok a mondatot. műsorvezető, Eriknek Akkor járaszol. nagyon lesz verve a műsorvezető a film után. Na, itt jön a negyedik kör, a dalszöveg folytatás, és egy kis, hogy mi az állás. Eriknek 10 pontja van, Hoppá. Nem rossz az. Adriánnak a 16 talán? 17 pontja van. Hoppá. Tehát Hogy meg- 6 hogy ponttal. megmondtam? De ott itt sokat lehet hozni, az az igazság. És ez a Road 66 haver. Na, egy dalszöveg folytatás lesz, Ez komoly lesz. ez már nem is fog nekem kelleni. Ez már... Ez komoly lesz. Hát, hogy Nem mondjam, játszik be részleteket? nem játszok be részleteket. Lesz pár sor, vagy akár egy sor, és meg kell mondani, mi a következő. Na hát? Ja, ebben szerintem nem leszek olyan jó. Ja nem, várjon, bocsánat, rosszul mondtam. Először felolvasom, és hogyha nagyon nem megy, akkor megmutatom képernyőt, és hogy az segítség jelent. Hogy először felolvasom. Hát de a képernyőn is nem ki lesz írva. Majd az plusz segítség, hogyha már nem gondolkoztam. Mehet? Na mehet, Erik, figyelj. Hogy elmeséljem, hogy milyen jó, hogy itt vagyunk, és mint régi jó barátok, Együtt mondunk és egyet gondolunk. ott a pont Már a Eriknél. lényeget még Még nem érteted. Megértél. Hosszú év. Maybe you were right, but baby I was lonely. I don't wanna fight and tired of being sorry. Ez gyors volt. Köszönjük szépen. Összes Erikig ez lesz számot, egyszerűen vágom azt a egész Ja, fejből igen, egyébként. igen. Én igen, meg a Na, sorra. akkor bocsánat, ez volt. Igen, és akkor a megfejtés. A megfejtés. I don't wanna fight. Hoppá, hoppá. Na, van olyan, hogy beborul az égbolt, és színeket sem látsz már. De soha ne hidd, hogy véget ér, és már csak a semmi vár. Most hát, hogy véget ér az élet, és már csak a semmi vár. Így van. Gáspár Laci. Szép. Helyes. Anyád, ez nagyon, Erik, ez nagyon komoly eddig. Csak Na így volt, van olyan, hogy beborul az égbolt, és színeket sem látsz már, és de soha ne hidd, hogy véget ért az élet. És már csak a Az már nem kell. de napok múlnak. Na, hey! Ember! Következő. Rápul karaoke. Itt lehet, hogy már meg is mutatom, mert ez egy nehezebb lesz, de mindegy meglát. Nem mutassa inkább. Először felolvasom, és utána. Ja. You are way too beautiful girl, that's why it will never work. Szerintem az a Swing Kingston-tól. Jó, de nem az kell. Ott van, hogyha segít. Nem, ezt nem fog megmondani szerintem. Nem, ez nem fog megmondani. You're way too beautiful girl, and that's why it will never work. You make me suicidal. Ja. Majdnem. Valami olyasmi, igen. De... A mélyeket cserélj ki. You... Még. Na. Jó, fogadjuk el neki. You have me suicide. Jó, szerintem, ja. Szerintem azért ezt elfogadhatjuk, nem? Ezt elfogadom. Elfogadjuk az öreget. De szerintem sokat segít, hogyha elkezdjük durva. Igen, az rengeteget, az rengeteget Kezdj nekem el most. maga is jutott. Gondolkozok, hát magamban. Igen, tehát you have me suicidal, suicide. Ja. Következő zene. És itt vagyok, tudom, amit kell tudnom, kézen fogva megyek tovább veled az úton. Fú, várjátok. Megmutassam? Ja. Ott voltál mellettem, mikor más nem. Hányszor mondtam neked, hogy soha nem adja. Erik, eddig ez clean sweep konkrétan. Azt a mindenség. Maga szedje már össze magát amúgy. Hát a csávó 7 ponttal elhúzott a szövegi Nem, hát nem, az be felismerésre. fog jönni. Ott voltál mellettem, mikor más Először be kell bótolni a zenét, aztán... Na, ez egy nehezebb lesz szerintem. Vagy Szóval Tamásról Igen, élsz. szorvettem, mert Na mehet. kezüket fogjam, vagy csak azt mondjam, ne félj. Hú, Megmutatom. Annyit segítek, hogy, tehát, hogy így ez folytatódik. aha.
Egyelőre a szám se ugrik be. Nekem se az a baj. Nem tudom, nem a ritmusra nincs. Kicsit dúdolja? Nem kell. Jó. Gondolkozzanak kicsit. Közben, amíg gondolkoznak, iratkozzatok fel a férfiak csatornára, mert beverem Erik cimbalán fejébe. Hát, én ezt passzolom, hogy ismét. Hát vagy, hogy hívják, akkor dúdoljuk. Dúdolja? Na. Kezüket fogjam, vagy csak azt mondjam, ne félj. Fész kicsit látom. Nem. Nem az a szám, de Nem. az a szám. Nem én, ezt szerintem nem. Szereted én, neked mondom. Ez igen. Sosem. Az nagyon igen, az szép, öreg, az nagyon öreg. Ezt nem tudta, ez basszus, ez nem. Igen. Hogy Hogy szabadon éj. Hoppá, Gáspár, Igen, hoppá. nagyon nem. Ez nem, ez. Legalább egy Na, tudtam lesz. következő szám. Nem, most nem. Annyit mondok, hogy itt 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11 zene van. És mennyi volt a különbség? 11-17. Úgyhogy Erik még át is vettél vezetés ezzel. És most a hanyadik zene mi jön? Nem számoztam be, úgyhogy nem tudom. Még van ezen kívül 1, 2, 3, 4 darab. Jó. Na, mehet? Mehet. Never to return again, but always in my heart. Oh. Megvan a szám. Nekem az a baj. Nem, most nem kapcsolom. Kapcsoljak ezért? Aha. Nem. Nem biztos, hogy... De a számot sem tudom Lehet, szerintem most elbizonytalanodtam. Basszus. Nem always on... Az a Arash-nak a zenéje? Ez nem az? Akkor nem tudom. Ez, jaj, tényleg az lehetett volna. Az alvezén. Igen, ezt gondoltam, hogy ez lesz a szám, de nem. Na. De ez amúgy ilyen szép dolog. Hát, nekem így nem fogsz. Nem, én nekem sem. Akkor kicsit dúdolja? Never to return again, but always in my heart. Oh! Nincs meg. This love has taken its toll on me. She said goodbye. Maroon 5. Too many times before. Her heart is... Baszki, és ezt nem vágtam egyből. Úristen, nem már. Következő. De amúgy csodafintem, hogyha a számoknak az első verszakát játszod be egyébként, akkor sokkal könnyebben Hát igen, de hát... de a közepéből emelnek ki, az úgy mozzana. Mert Na. sokat vártam a szépre, és egy helyben álltam, miközben mindenki csak haladott. De az meg amúgy pont egy tudok a szám. Túl sokszor az utca, mint a nem mindenki csak haladott. Túl sok álltam az... Nem, ez a áztam a esőben. Fullos gácsi rajtam kavaró. Nem ez Az a vége! Sokat ázott és vagy hívják minden nap a kukás autón. Sokat áztam a Igen. szélben és minden nap a kukás autón. De igen, a végén. Te nekem várjál! Igen, de bazd meg, nem tudom rendesen a szövegét. Na, szóval sokat láttam a szépre és egy helyben álltam, miközben mindenki csak haladott. Igen, pont az a rész egyébként így kiesik, az egy... Mondjad akkor, szürkál. az nulla! Nem, ezt akarom kitálni. Tehát akkor mi volt? Mit beszéltek? Álltam a... Nem, áztam. Sokat áztam a szél. Túl sokszor áztam meg én. Minden nap a kukás autón. Nem. Túl sokszor áztam meg én, és... Nem felettek, én nem tagadom. Túl sokszor... Nem tudjuk ezt. Fáztam. Túl sokszor... Mondtuk, nem? Nem. Túl sokszor áztam meg én, és túl sokszor fáztam. Minden nap a kukás autón. Hoppá! Hát ez vakfény. Hát így részletenként elnézze a szöveget. Nem. Nehéz. Ez most egy DNF volt. Igen. Úgyhogy megy is a következő zene. Nincs ami volt, nincs ami vár. Itt és most kell élned. Gyere szállj velem! Ez Erik volt egy gyorsan, nem? Tényleg? Ezt egyszerre mondtuk nagyon. nagyon. Ezt Gyere szállj!
Ez nagyon Ezt gyors nagyon volt, egyszerre nem tudom. mondtuk, ezt nagyon egyszerre Én megadnám mondtuk. magunknak egy pontot. Egy mert fél ez- pontot kapunk. Ez hatalmas kassz. Legyen egy fél. Igen. Mindenki De ugyan ott vagyunk. Mindenki Igen, egy Egyet egész. mindenki. Nem mondjuk azt. Ez, Jó. hogyha Berezzi Zoltánról van szó, Akkor az öreg az kapcsol. hála az Istennek. De azért mutassuk meg a szöveget. Ja, bocsánat, így van. Nincs ami van. Gyere szám! Nincs ami vár, itt és most kell. Na, mehet a következő? A mosolyod úgyis az arcodra fagy, királynak lenni az mámorító. De mi tudjuk azt, mi az igazi jó. Hogy mi az igazi vagy. Hoppá, hoppá. Hát azt hittem, hogy a Berecki Zolit szeretik az urat. Erre keltem egyébként, erre a számra. Most igen? Most Hát az igen. Van, akkor amikor a zenék járnak. diszkvalifikálás, man. Csal, Nem is sokat álmodok amúgy zenét. Akkor a műsor után Erik barátunknak el lesz Elmegy az öreg. Na, az öreg az szedje össze magát, ez nehéz lesz az öregnek, ez behúzni ezt a pontot. Mert? Cause we all just wanna be big rockstars. Living in town must drive 15 cars. The curse comes easy and the drugs come Hát cheap. de nem is értem, We all mit stay mondod. scazy cause we just want Hát it. azt mondtam. Mondja csak szépen Majd szöveget. még egyszer? Cause we all just wanna be a big rock star. Living in a town, house. Wasn't it? Na, nem is Akkor értem. rajlok Nem, rá. jó, való. Nem jó. I just wanna be a big rock star. Living in. Driving 15 cars. De nem, Az a de big living, guy. de living, igen. De Aki hamarabb Nem is eltalálja azt. drive, hanem buy. Nem, driving. Driving 15 cars. cars, igen, és mondjad mi? Hollywood, nem az a vége, hanem ez másik. Hol akar lakni? Na igen, Town, nem town. Nem. House. Milyen house? valamilyen house. Milyen house? Valamilyen house? Valamilyen house, de most az volt nekem is a baj, majd nem is tudom milyen house. Jelentés már köszönöm. Az Adrián még behúzhatja. Érezték be? De jó éghallgattam Nickelbacket. Nincs meg. Nem tudom milyen house. Szeretnénk a megoldást. Nem tudjuk milyen house. Hilltop House. Hilltop Azt House. a- Hát ez, nem, hát Nem ez. lett volna sem? Nem, az nem. Ez tényleg így van a szöveg? Így van. Úgyhogy hát lezárult mi a következő sorforduló. Azt a Úgyhogy mindenségét. egy kis számlálást tartok most, mert nem tudom, ez érdekes lesz. Azt mondja, hogy Eriknek 17-18 pontja van, míg Adriánnak 17-18 az állás. Húha! Azt kell mondani. Na, hát 5. körhöz elérkeztünk, 18-17 az állás Adrián Hoppá, javára. hoppá. A következő forduló az logórajzolás Na, lesz. itt is van a... Ott vannak a papírok, az öreg. Itt is van az öreg bocsodás könyvvel. És itt az lesz a lényeg, hogy lesz egy név, mondjuk fa, és a fa logóját, nyilván valamilyen márka lesz, vagy valami, Hoppá. a fa logóját ki tudja legjobban az eredeti logóhoz lerajzolni. De Egy akkor- emlékezetben. De akkor célszerű lesz kicsibe rajzolni, hogy minden logó ráférjen. Van még több papír, de egyébként szerintem úgy legyen, hogy egy fél papírra egy logó. Érted? Mekkor 4 logó lesz összesen? Hány logó öt lesz összesen? 5 lesz? 5 logó Aztán hogy lesz. fog kiférni, te De a méret az tök mindegy, nem? Igen. Megosztjuk. És én fogom eldönteni, hogy melyik hasonlít jobban. Hát ezt Köszönöm. Vagy hát akkor inkább, akkor azt mondom, hogy közösen Meg a megnézzük. néző. Na ott lesz majd a logó. Jó. Mehet? Már. És fél perc van, amint megmutatom, indítom is a sort. Jó. Minecraft. A logóját kérem lerajzolni. Jó van, letelt az idején, azt mondom, Erik is már végzett. Na, de jó. Tehát akkor nézzük meg a logót, mutassuk meg kamerába is valahogy. És a Minecraft logóját, majd belezumolom. Itt szerintem egyetlen egy nyertes van. Ez egyébként a logó, Adrián nagyon jól Adrián kezdte. jól Én csinálta. neki adtam volna egyébként Igen. a Nem pontot. tudtam, hogy most melyik. De elkezdett izélni, és Igen, mert tényleg és a Desktop logóra ütöttem. de Az így a egyértelmű az Eriké, mert ő legalább odaírta, hogy Minecraft. Ah, Igaz, hogy nem bele, de De hogy Hát ez egy nem tudtam, nem, de nekem a Desktop logót a legelőször eszembe, ami az asztali PC. Ah. úgyhogy 18-18 az állás. Hoppá! És még 4 darab logó van. Most valami komoly logó lesz.
KFC. Ó, A van. logó, Azt a a logó. mindenségét. Tehát a logó az nem azt jelenti, hogy nem tudom. Jó van, hát Hát de Nem most mondott többet. A logó. A KFC logója. Jó, akkor most letelt. oké. Na, Letelt. Ember. Na, mutassák a kamerába. mutassuk meg. Én már most tudom, hogy ki nyert Kíváncsi egyébként. vagyok. Ezt a kötőt nyerte. Nem. Ez új Erik logó. nyerte. Hoppá! Ez az új logó, ez az Nem új régi, logó. vagy nem régi. Igen, az újnak már nem volt. Tényleg? Mert odaírta. Egyébként, hogyha... Hát nem, amúgy Erik nyerte volna akkor is. Az a baj, nekem a régi van még a fejemben. Mert én egyébként régen azt hittem erre a nyakkendő, az a teste neki. Ja, Azt nem. mondta, hogy nekem mondom volt meg, mert egyszer azon izéltem, mondom, hogy egy kis kezed lenne neki. Gyönyörű úgyhogy... rajta. De egyébként Eriké az... Az amúgy jó. Ja. Az az. Nyilván Egy hát céges ilyen dobodás gyerek van. az imitálja vagy jó. Na következő. Ez a sávokat fel kellett volna igazán. Mert? Mert. Disney. Várjál már a... Most a Disney, nem a Disney Plus-nak, hanem a sima Disney-nek van. A Disney logó. De az a baj, annak annyi logója volt, hát annak... Na, jó, akkor megvan mind a kettő. Mutassák a kamerába. Én is hogy nézem. Hát, amúgy szoros. De én szerintem... Hoppá! Én inkább Adriánnak adnám. Adriáni, ez egyértelműen Adriáni. Ja. A badge miatt. Nem mertél Mert ugye jönni. itt van egy ilyen plusz, Igen. ilyen pluszos cucc nekem. Igen. Én csak a D-re emlékszem, hogy az úgy néz ki, mint egy ilyen macska. Igen. 19 az De a állás. Disney Plus-nak amúgy meg csak egy D plusz itt. Igen? 19 és még 2 van. Azt a mindenit, Úgyhogy csodálatos. akár lehet döntetlen is. Ez egy szoros meccs lesz. Akkor- Úgyhogy majd azt valahogy eldöntjük majd kitálni. Nem Na. Na, a következő? És ez az utolsó kör már gondolom, ugye, vagyis hát nyilván. Hát igen, ez az utolsó. Vágom, jó, 5. kör. Mehet? Akkor most itt minden eldőlt. Burger King. Azt a mindenit, abból is van új. Jó, Erik. Jó, ennyi lezárult az idő. Mutassák a... Ott van lent. Nem tudom mennyire látszik. Fú, ez nagyon szoros lesz. Szerintem. Kíváncsiak az Erikére. Igen, hát ugyanúgy emlékszünk az új logóra mindketten. Igen, ez az új. Ez a logó. Ez az. Hoppá! Nem kellett volna bekereteznem. De hát amúgy őszintén... Alá van írva nekem, egy sorban. Mutassa. De nekem Nem, két sorban van. magának két, igen. Nekem két sorban. Meg vannak benne ilyen hullámok, itt nincs a logóban. Én ezt Eriknek adnám. Mutasd, Erik. Mert nekem úgy van, hogy Eriké két van. sorban. Eriké. Két sor miatt ott hagyna. Igen. A fenében. Azt hittem, hogy ilyen hullámos hamburger. Na já, de ez szoros volt. 20-19 az állás. Erik a semmiből megnyerheti. Vagy döntetlen lesznek, és akkor utána majd eldöntik. Akkor ez az utolsó forduló. Akkor még Húha! az komoly lesz. Hát akkor Erik már ma nem veszik. Erik az nem. Az Kivéve nem az veszik. utolsó körben. Igen. Ha döntetlen. Igen. Hát, Na mindegy, na legyen akkor az utolsó logó következő. Na, utolsó logó. TikTok. jaj, bazd meg a... Na nézzük. Ezt sikerült rajzolni az öregeknek. TikTok. Szinte ugyanaz. Konkrétan ugyanazt rajzolták. Tényleg? Na nézzük. Bazd meg tényleg azt a... Ez a logója egyébként, az az Applikon. Ó, Hát jó, de hát, most az Úgyhogy... mindenki arra asszociál. hát ez... Ha telefont letöltöd, akkor az így Igen. néz ki. Igen, tehát még amikor Hát még ilyen én sohasem láttam még Én ebben a sem. formában a TikTok logót Ez valami szerintem. bunda. Őszinte leszek. Egy valamiért Adriánnak mondanám, Mert neki jobb a sáv. mert van közte egy szünet. Hoppá. Nem? Hát vagy neki jobban kijön a hatásból a szövegbe, igen, azt, hogy neki kettő... De mi van, szünet? De nincs szünet. De hát van azért, nem? Nem szünet van, csak nagyobb a T. Nagyobb a T, Nagyobb a T. hogyha letöltöd az appot, akkor... Az appnak igen, ott van, de itt meg mondjuk Hát, nincsen szünet Itt szerintem. eldöntheti a host, hogy most döntetlen szeretné, és egy utolsó megmérettetés, vagy Hát nem döntetlen szeretnénk, mert döntetlen van most. Hoppá! konkrétan. Akkor az Akkor utolsó még egy utolsó forduló, forduló. amit még nem tudjuk. Hát most, de most nem, ez szerintem Adrián. De ez Adriáni, ez Adriáni. Mutatom még egyszer. Meg kisbetűvel írta. Igen. Erik meg végig vagy. Vagy hát. Hát mondjuk ott az in van pont. Ja, mondjuk igen.
De az kisebb, tehát ez kisebb is. Az Adriáné közelebb van. Na hát akkor a férfiak game show-ban még idáig még soha nem jutottunk el, az igazság, hogy egy döntetlen. Én nem gondoltam volna, hogy döntetlen lesz egyébként. Nem gondoltam volna, hogy a végeredmény? 19-19? Nem, 20-20 az állás. 20-20 az állás, úgyhogy... Ez a férfiaknak a... Hát akkor a férfiak kezdőével, hát basszus! Szerintem a férfiak eldöntik, hogy mi legyen a mindent eldöntő feladvány, és utána jövünk vissza. A férfiak eldöntötték a végjátékot, 3 körből fog állni ez a végjáték, méghozzá lesz egy muzsika kitalálós forduló, egy rajzolás és egy dalszöveg folytatás. Úgyhogy a férfiakat azért tapsoljuk meg, mert 20-20 pontra vannak, úgyhogy elég szorosra sikerült ez a game show. Úgyhogy ez lesz a végjáték, ebből fog állni, és igazából szerintem kezdhetjük is. Kezdjük a zene kitalálóssal. Úgyhogy rajta vagyok, ráadok egy kis hangot, és készen állnak a férfiak? Készen, meg kell nyerni. Ákos... Keresem az utat. Adriáné a pont. Ez a 2021-es erre vonulnak be, hogy Jász megyébe is erre vonultak. Így van, ezért választottam ezt a muzsikát. De Rócsóval meg ezzel vonultunk ki? Ezt hallgattuk este, mikor már igen, azt mondom, azt mondom be, hogy a Jász megyébe most tavaly az utolsó falban meg ugye heves mindig. És akkor most jön a dalszöveg folytatás. Na. Úgyhogy olvasom. A pénzem másra kell, ne kérd el, én nem így élek, nem is mutatom a semmit. Gyere kicsit közelebb, lány, dobd le a kamu Fendi. A nem MSP. Így van. Sajnálom, merik. Úgyhogy hát így eldőlt. Az igazság, hogy ez így eldőlt, de amit nem mondtam a game show-ban, mivel én vagyok a host, igen. Az utolsó 1 millió pontot ér. Azt ez a jó, úgyhogy még Erik is nyerhet. Na, utolsó logó, az a mindent eldöntő, aki legközelebb, legjobban hasonlít. Na, mit kell akkor? És ez az applikációnak az ikonját kérem. Okay. Nem a logót, applikáció ikont, a Snapchatnek. Iratkozzatok fel a férfiakra. Na jó, meg vagyunk. Na, meg vagyunk, mutassák a kamerába. Na, menjünk meg. Hát az egyértelmű győztes. Na, megnézzük egymásét. Maguk szerint melyiké a top? Ez az öreg Eriké. Nem a Pjötöri? Hát ezt szerintem egyértelmű Erik. Úgyhogy hát a férfiak történető game show egy olyan comeback-kel, hogy így azt hittük, hogy már bukta az egész. Egy millió plusz 20 ponttal, 1 millió 20 ponttal megnyerte a game show-t. Ki? Erik? Erik. A mindenit neki. Gratulálok Eriknek. Gratulálok. Kicsit sem bundázva, kicsit sem abszurd és random a műsorfelvétel alatt kitalált szabályokkal. Az utolsó kör az egyszerűen 1 millió pont. Tehát most súgták a fülembe, úgyhogy nem tudtam mit csinálni. Nem tudtam mit csinálni, de egyébként azért Pjötörnek a 22 pontja az is nagyon gyönyörű eredmény, úgyhogy büszke vagyok a férfiakra, úgyhogy ez volt a Férfiak Game Show. Köszönjük, hogy megnéztétek ezt az reméljük tetszett, reméljük, és hogyha szeretnétek, még írjátok még jövünk én tudjátok a dolgokkal, úgyhogy... még kitalálunk. Úgyhogy szevasztok! Ezek voltak a Férfiak 2024-ben. Viszlát!